53 magyar filmet vetítettek le egy hét alatt 16 délvidéki településen. Szabadkától Székelykevéig kis és nagy településekre egyaránt eljutottak a legnagyobb filmtörténeti klasszikusok. A válogatást a Magyar Művészeti Akadémia Sára Sándor kezdeményezésére állította össze. Szeptember végén mind az 53 magyar filmet levetítették Vajdaságban. Az egyedülálló programsorozatot elviszik más határon túli térségekbe is. A tervek szerint hamarosan eljut majd Erdélybe és Kárpátaljára. Őrmester úr, alázatosan jelentem, 306/2 különleges munkásszázad, létszám 98, beteg 2, kivonulásra készen 96. Beteg nincs nálunk, fiam, csak halott. A legemlékezetesebb, legmaradandóbb filmek kerültek be az 53 magyar film válogatásába. Elmegyek innen rögtön. Én már viszem is a koffereket. A kofferek itt maradnak. Elég baj. Elmegy rögtön? Nem. Itt marad. Kitölti a felmondás idejét. És minden nap végig fogja nézni, hogy én nem smokingba leszem a vacsorát, hanem ingújba. Így. És... a libasülthöz hagymát ezem. Mindenhez. A hagymához hagymát ezek. A halat pedig késsel fogom enni. Két késsel. A feleségem annyit eszik, amennyit akar. Ilyen kövén lesz. Én pedig megint bajuszt növeztek. Ekkora bajuszt. Édesapám! Maradékon Mag Károly Háza sziklák alatt című filmjét vetítették. Ugyanitt Ranódi László és Nádasdi Kálmán Ludas Matyiját is láthatta a közönség. Háromszor veri ezt Kender Ludas Matyi vissza! Utána mit? Oromhegyesen műsorra tűzték Radványi Géza Valahol Európában című művét. Mit üt? Kottát. A vinak. Abból lesz a zene. A Hippolita lakáit Pancsován játszották. Köszönöm, hogy imádok, hogy de ne küldjön virágot nekem. Fábri Zoltán körhintáját a bácskertesi közönség láthatta, a Lilionfit pedig a Nagy Kikindai. Este 10-kor. Csak már este van. A Tizedes meg a többieket Keleti Márton rendezésében Óbecsén mutatták be. Van itt egyáltalán valaki? Biztosíthatom, uram. A ház néptelen. Újvidéken az Eldorádót és a Tanút vetítették. Nyugodjon meg, pelikán! Fenntartja a vallomását? Rosszul van, virágelvtárs. Pelikán! Lugosi László Szirmok virágok koszorúk című alkotását Zentán nézhette meg a közönség. Magyar Kanizsán Mag Károly szerelem című filmjét láthatták. Ugyanitt Huszárik Zoltán Szimbádja is műsorra került. Mi bűnnek szoktatok nevezni? Romlásnak, rossznak, tömören! Mind sajátos életelemem! Szabadkán Szabó István Oscar-díjas filmjét, a Mefisztót adták. Tar Béla Sátán tangóját is megtekinthették a szabadkai nézők. Ezek a magyar filmművészet legfontosabb, legmeghatározóbb darabjai. Vannak közöttük klasszikusok, filmtörténeti csemegék és mozisikerek is. Szeptember 22-től 26-áig 16 vajdasági település közönsége láthatta őket díjmentesen a Magyar Művészeti Akadémia, az Entai Vajdasági Magyar Művelődési Intézet, a Magyar-Kanizsai Regionális Kreatív Műhely, valamint a KNESA Oktatási és Művelődési Intézmény jóvoltából. A vetítés sorozat Oromhegyesen kezdődött, ahol Kovács András a Ménes Gazda című művét mutatták be. A film az 50-es években játszódik, a Rákosi korszaknak a diktatúráját és a politikai helyezkedéseit mutatja be. Azt gondolom, hogy aktuális lehet még ma is, talán az idősebb réteg számára, illetve a falusi emberek számára. Talán még mindig nagyon fontos. És azt is gondolom, hogy ez a politikai helyezkedés, ez bármilyen fennálló rendszerben aktuális lehet. Oromhegyesen a Petőfi Sándor Művelődési Egyesületben tartották a vetítést.
A ménes gazda története Gordos Péterben még élő gyermekkori emlékeket ébresztett. Sajnos még nem volt alkalmam látni ezt a filmet. Nagyon sok magyar filmet megnéztem, főleg régiebbeket már. Viszont hát én ismerem ezt a problémát, mert én is ebben nőttem már föl, és nagyon megható volt, és megrendítő. Olá Tamás fiatal magyar-kanizsai rendező az est moderátoraként is izgalmas élményként tekint ezekre a vetítésekre. Nagyon izgalmas visszanézni ezeket a filmeket, sőt vannak olyan filmek, amelyeket még én is most látok először. Ezek a felújított kópiák nagyon sokat dobnak az élményen, és hát végül is mindegyik film egy kordokumentum. Nagyon izgalmas így visszatekinteni ezek a filmek által a 20. századra és a 20. századi magyar filmművészetre. A válogatás anyaországi és határon túli bemutatását néhány évvel ezelőtt kezdeményezte a Magyar Művészeti Akadémia. Ezt a vetítéssorozatot, amely a 20. század legjelentősebb és legértékesebb magyar játékfilmjeit mutatja be most itt Vajdaságban. Ennek a kezdeményezője még 2 évvel ezelőtt a Magyar Művészeti Akadémia volt. Elsősorban azzal a szándékkal, hogy egyfelől a fiatal generáció megismerje azokat a magyar játékfilmeket, amelyek gyakorlatilag szinte a 45 utáni magyar filmgyártás beindulásától egész napjainkig letéteményesei a magyar filmművészetnek, és amelyek az elmúlt 40 évben meghozták a magyar filmművészetnek az Európa és a világ sikert. A Ménes gazda című filmet kifejezetten falun szerették volna levetíteni. A szervezők arra számítottak, ez érdekli majd az oromhegyesieket. A filmeknek a válogatásánál, amelyet Bicskei Zoltán végzett, nagyon figyelmet fordított arra, hogy a megfelelő filmek a megfelelő közegbe kerüljenek. Ezért az úgynevezett művészfilmek kerülnek majd a nagyobb városokba, és falvakra pedig a parasztság életével, a falvak életével foglalkozó filmeket visszük majd el. A vetítés sorozat egyik célja, hogy a filmek által közelebb hozza a fiatalokhoz a 20. század történéseit és a magyar filmművészet a II. Világháborút követő időszakában készült remekeit egészen a rendszerváltásig. De ez egy nagyon fontos, edukatív jellegű és érték megőrző és továbbadó akció, filmes akció, és ez azért fontos nekünk itt délvidékiek számára is, mert itt sincs ennek már mozik a szórványba, sőt a nagyobb városokba sem, és ilyen formán talán, ami legfontosabb, hogy magyar nyelven olyan közösségek láthatnak filmet ezekben a napokban, akiknek erre már évek óta nincs része. Zentán 4 filmet vetítettek le a kiválasztott 53-ból. Ezek között volt a Balázs Béla díjas rendező, Lugosi László 1984-ben készült Szirmok, virágok, koszorúk című műve is. A rendező maga is ellátogatott Zentára, ahol a nézők beszélgethettek vele. Örültem, amikor a Magyar Művészeti Akadémia filmes tagozatának a rendezésében egyáltalán elindult Vajdaságban az 53 magyar filmnek a tervezése, és annak meg körül örültem, hogy a Szirmok, virágok, koszorúk című filmemet itt bemutathatom Zentán, és abban bízom, hogy az itteni közönség meg fogja érteni, és főleg meg fogja érezni, hogy miről szól, és elfogadja. Nem egy könnyű feladat, azért, mert ez nem egy vidám film, inkább szomorú, de van rajta, mint elgondolkozni. Családi film, családi körben. Így konferálta fel a filmjét a rendező a vetítést megelőző beszélgetésen. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverése után a passzív ellenállás korában az 50-es évek pakrendszerében játszódik, és próbálja meg bemutatni azt, hogy a magyar katonaság, illetve a magyar honvédségnek a tisztjei hogyan próbáltak életben maradni egy családtörténet keretén belül, az emberi viszonyokat ábrázolva, és a ma este vendégünk Lugosi László, a film rendezője és egyik írója. Lugosi László pályafutása során 3 nagyjátékfilmet rendezett. A Szirmok, virágok, koszorúk című filmnél részt vett a forgatókönyv megírásában és a vágásban is. Zakatol a fejem.
Azokért az eszmékért lelkesedem. Azokért az eszmékért, amiket nappal üldözök. A három filmem közül ezt a filmet válogatta be az Akadémia tagsága az 53 magyar film közé. És Vajdaságon pedig már a válogatásnak a válogatása történt. A másik két filmembe nem került bele, de ezt nagyon szeretem, ezt a filmet, kötődöm hozzá, de azt kell mondjam, hogy a másik kettőhöz is. Bár a rendezőnek, Lugosi Lászlónak szinte minden gondolata a film körül forog, az utóbbi időszakban inkább tanítja a fiatal alkotókat. Filmet forgatni nem tervez. Azt gondolom, hogy nem. A közeljövőben biztos, hogy nem. Hogy eljutok-e esetleg egy olyan állapothoz, amikor mindenképpen kikívánkozik belőlem egy történet, akkor esetleg megpróbálkozom bele, de van olyan érzésem, hogy ezzel csak áltatom magam. A filmvetítések népszerűek Zentán. Lugosi László filmje iránt nagy volt az érdeklődés a helyi közönség körében. Nem tudtam róla semmit, és hát most nehéz így róla beszélni. Egy film igazán akkor jó, hogyha az emberbe érzéseket vált ki, úgyhogy én azt gondolom, hogy ma még ez így bennem lesz, és érlelődik, és gondolkodni fogok rajta. A zentai vetítésekre minden korosztályból érkeztek nézők. Az itteniek szívesen járnak moziba. Az idősebb korosztály is megjelent, sőt az iskolákból nagyon sokan eljöttek, és az ifjúság is megismerkedhetett a 20. század második felének legjelentősebb magyar filmjeivel. Tehát összegzésképpen annyit mondhatok, hogy örülünk annak, hogy Zentára eljött ez a rendezvény, mint ahogy szerintem jelentős dolog az, hogy a Magyar Művészeti Akadémia támogatásával Vajdaság legeldobottabb, legkisebb falvaiban is filmvetítésekre került sor. Csak annyit említenék, hogy Maradékon, Székelykevén, Pancsován is filmek estre került sor. Tömegesen jöttek a fiatalok Szabó István Mephisztó című filmjének vetítésére Szabadkán. A Livka Sándor Ártmozi megtelt középiskolásokkal. Ez az első magyar Oscar-díjas film, a külföldi filmek kategóriájában nyerte el a film ezt a díjat 1981-ben. Mi történt? Mit akarsz most, hogy senki sem hívott ide? Nincs szükségem rád, kifelé! Takarodj! A magyar film egy-egy időszakának meghatározó vonásairól Tóth Klára filmesztéta beszélt a közönségnek. A magyar filmnyelv, az operatőri iskola, Sára Sándor, Gál István, az ő filmjeik, Kósa Ferenc, ezek messziről megismerhetők a képi világuk miatt, vagy a forgatókönyv művessége miatt. Ugyanígy megismerhető egy korai Szabó István film messziről. Aztán persze később a trilógia is fölismerhető, aminek az egyik darabját, a Mephisztót most látták. Nagyon markáns irányzata volt a magyar filmnek a Magyar Dokumentarista Iskola, az úgynevezett dokumentumjátékfilmek, amikor szintén nagyon erős társadalmi indítatású kérdésekről, civil szereplőkkel készítettek filmeket, és ezáltal a hitelességnek valami olyan varázsát teremtették meg, amit hát korábban talán egy-két olasz neorealista filmben láttunk, de még azokat is felülmúlták. Dárda István Jutalomutazás című filmje amatőr szereplőkkel készült. A rendező azt mondja, pályája kezdetén eldöntötte, megpróbál mindig a dolgok mögé nézni. Mi azt mondtuk, hogy már magunknak a pálya kezdetén, hogy ahogy a sorok között kell olvasni, úgy a képek között kell nézni és látni, és mi olyan filmeket szeretnénk csinálni, amik megmutatják, hogy mi a helyzet, és megpróbálják azt is feltárni, hogy a helyzet mögött milyen erők és milyen érdekek dolgoznak, amik nem nyilvánvalóak. Lesújt, és itt a gyom. Ez a művelet. Péter, kérem, hozzon egy ásót. Rajta. Jobb láb.
hátra, lendít, állj! A kapának két éle van, és két hegyes teteje. A nyele is balesetet okozhat. Gyarmati Lívia ismeri a Szandi Mandit című filmjét is láthatta a szabadkai közönség. A szatirikus hangvételű vígjáték az emberek élethez és munkához való viszonyulását mutatja be a Kádár korszakban. Olyan ismert színészek játszanak benne, mint Süccila, Kállai Ferenc, Kismanyi vagy Dajka Margit. Osztályon felüli minőség, magzatom. Csókolom, Rakaca bácsi. Mondta apát, hogy idehoz. Szóval intézkedett. A groteszk vígjátékról Tóth Erzsébet költő, a Magyar Művészeti Akadémia tagja szólt. Tényleg egy fantasztikusan eleven és groteszk és ironikus nézetű képét adja a Kádár korszaknak, nem is a munkamorálnak, hanem hogy hogyan éltek az emberek a akkori rendszerben, és hogyan dolgoztak, hogy mi volt a szemléletük, és hogy mennyire tudtak nevetni, és ebben a cseh új hullámban nagyon hasonlít a Gyarmati Liviának ez a filmje, a Milos Forman Tűz van babámra gondolok elsősorban, hogy milyen félelmetesen tudtak nevetni saját magukon, és a groteszk helyzetekből hogy ki tudtak jönni, és az egész, hiába van a mélyén egy kis szomorúság, az az embernek az érzése, hogy mindenen lehet nevetni, és a legrosszabb helyzetbe is mosolygunk. És ez nekem a Szandi Mandinak ez a tanulsága. A mai kor fiataljait is érdeklik a régi filmek, nem csak kíváncsiak rájuk, értik is őket. Úgy vettem észre, hogy érzékelik, és nagyon átélik. Nem veszített semmit ez a film az üdeségéből, a bájából, hogy így mondjam, mert tényleg fantasztikus a film, a Sücila, Sztankai István, Kismanyi, óriási színészek szerepelnek benne, és ezek, én féltem, amikor megnéztem a közönséget, a filmvetítés előtt úgy végignéztem, és mondom, mint fiatalok szinte, és mondom, mit fognak érteni ebből a filmből, és végig nevették, ott nevettek, ahol mi nevettünk, ahol én nevettem, és nekem az az érzésem, hogy mint általában az igazán jó filmek nem nagyon veszítenek az érvényéből. Pontosan ülnek a poénok, a figurák, olyan örök figurák, a vesztes, a csaló, az alkoholista, a pedáns, az ilyen munkás, az olyan munkás, tehát ilyen ezek az örök figurák és örök emberek mindig, bármilyen korban mindig megmaradnak. Annuska, már régen szerettem volna magától kérdezni valamit. Kérdezzen. Mondja, látott már maga engem nem így. Rendesen, civilbe. Egyszer láttam, de olyan furcsa volt, meg se ismertem, kalapba volt. Nevettünk is a Stepivel. Szabadkán 3 nap alatt 6 magyar filmet vetítettek le. A közönség láthatta a Fábri Zoltán Édesannáját is. Szeretem magát. Bódi Gábor Narcisz és Psziché című filmjét is műsorra tűzték. A programba beválogatták Jancsó Miklós Oldás és Kötés című művét is. Majd Tar Béla rendezését, a csaknem 7 órás Sátántangót is megnézhette a szabadkai közönség. Az 53 magyar film vetítés sorozat megszervezése egész Vajdaságban nagy feladatnak bizonyult. Ebben a magyar-kanizsai regionális kreatív műhely vezetőjének nagy szerepe volt. Ezt a Vajdasági vetítés sorozatot a Bicskei Zoltán magyar-kanizsai kollégánk találta ki, és egy éve terve, illetve hogy egy év munkája van benne, mert azért ez óriási, hogy ezt az 53 filmet egy hét alatt mindet levetítik, és mindenhol van, majdnem mindenhol meghívott vendég, aki utána beszélget az emberekkel, tehát óriási munka volt megszervezni. A vetítésekről kedvező visszajelzések érkeztek. A vendégek azt mondták, hogy meglepte őket a beszélgetők,
beszélgetés vezetők felkészültsége és a közönség őszinte érdeklődése. Ez is volt a célunk, hogy ismét beszélgessünk sorsunkról, a filmekben fölmutatott témák alapján a sorsunkat érintő kérdésekről. Hiszen olyan ritkán van az, hogy egy nép, egy közösség szembenéz önmagával. Ezek a filmek ehhez tartottak tükröt, és mint tudjuk, a magyar filmművészet színe java volt itt, remek vendégekkel, írókkal, történészek, filmtörténészekkel, rendezőkkel, színészekkel, vagy más például kerámia művész is volt itt, és úgy néztük, hogy kisebb falvaktól a nagyobb városokig mindenhol legyen film. A nézőszámot illetően az egészen kevés 5 embertől az igen komoly számot kitevő 80 emberig változott a különböző helyektől függően a nézők száma. De azt hiszem, hogy ettől fontosabb, hogy milyen hangulat volt és milyen beszélgetés alakult ki. 53 magyar filmet vetítettek le 5 nap alatt 16 vajdasági településen. Magyarországon kívül először Vajdaságba hozta el a Magyar Művészeti Akadémia a legértékesebb, legemlékezetesebb magyar filmeket. A vetítés sorozatot a tervek szerint hamarosan elviszik Erdélybe és Kárpátaljára is. Nem akarom, hogy nagyon mozgolódjék. Ne sajnálja, tudósorvos úr, csak csinálja, jó alaposan csinálja. Nem sajnálom, jó alaposan fogom csinálni. Kit tiszteletnék, tudósorvos úrban? Nem vagyok én se doktor, se felcser, hanem Ludas Matyi. Megmondtam, háromszor veri el Ludas Matyi kendet. Hát én holom második. Segítség! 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 Hát az úr, hogy a torkán kifér, mindenkit elküldte, üres a ház, egy teremtett lélek se hallja!